valami hülyék a gumihajón. Ja, most már kezdünk beérni a közepére itt a dolgoknak. Hát ez egy normális hétvége, amit itt láthatunk. És valaki itt éppen szélingel, pecázás, szép hajó, ott és épp most megy be a kikötőbe. Hát ez az élet itt, na. Ugye Starsky? A Starskynek kicsit nagy lett a feje, mindegy. Na megyünk vissza. A Pepe. A szokásos hétvégi bácsisátékot. Ja, ezt minden hétvégén eljátszuk. Hát kicsit kezd unalmas lenni. Vagy csak a Petya fog bizonyítani. Így van, csak a Petya. Ha most már majdnem ott vagyunk a helyen. Elég komoly ez a kis túra itt fölfelé ezen a rohadt nagy hídon. Na jó, hát azért nem a Golden Gate-et kell elképzelni. Természetesen. Rangit. Jövő hétre azt terveztük, hogy kilőjük magunkat egy F-16-os. Már nem tudunk mit csinálni itt, bazdmeg. Húzzél lenne már annyi minden. Na jó, majd visszajövünk az ugrás előtt. Viszontlátásra!